Sziasztok! Nemrég csináltam egy videót, amiben bemutattam, milyen hibákat tudunk véteni palánta neveléskor, és ott kitértem szerintem az egyik legfontosabb hibára, a földre, a nem megfelelő föld választásra. Kicsit előkészültem, és gondoltam, bemutatom, milyen földet lehet vásárolni, és én hogyan oldom meg, hogyan spórolok ezzel is pénzt, hogy nem vásárolok jó minőségű vagy rossz minőségű palántaföldet, én hogyan oldom meg, milyen palántaföldet használok. Szándékosan elmentem boltba, vásároltam egy olcsóbb és egy drágább virágföldet, palántaföldet, attól függően, hogy ki mire esküszik. Ezeket már félre is rakom, és márkát szándékosan nem szeretnék mutatni, mert abból nekem csak problémám származhatna, hogyha itt bármilyen márkát itt mutatnék, hogy melyiket használom. Ez egy rosszabb minőségű föld, nem tudom mennyire látszódik, hogy vannak benne ilyen rögök, ez még azért viszonylag könnyedén szétmorzsolható, de hogyha kicsit közelebbről megnézitek, azért látjátok, hogy eléggé sok benne még a szerves anyag, nem lebomló anyag, de ha nagyon-nagyon közelről megvizsgálnánk, van egy olyan probléma, ami a másikra is nagyon jellemző. Ez a másik, amiről beszélek, mint másik föld, ez viszont szinte örömbe lenyúlni, nagyon-nagyon puha, tényleg olyan, mintha egy mohát simogatnánk, nagy valószínűséggel nem néztem meg, de jelentős mennyiségű tőzeget tartalmaz, és hogy mi a különbség és mi az azonosság bennük. A különbség egyrészt a brand, amit meg kell fizetnünk, azért kerül ez körülbelül 3-szor annyiba, mint ez. Ennek körülbelül literje ilyen 60 forint, ennek meg olyan 180 forint a literje. Szóval már a brand az sokat jelent. Tényleg ez annyira puha és lágy szerkezetű, hogy tényleg, minthogyha ilyen mohát, vagy nem is tudom mit simogatnál. Nagyon-nagyon jó szerkezete van ennek a földnek. Ennek viszont, hát látjátok, ilyen agyagos, darabos, tele van mindenféle. Még szeméttel is, ez nem tudom micsoda. Ez kérdéses számomra. Szóval ezt azért így virágföldnek, palántaföldnek elég nehéz lenne első körbe felhasználni, de mondom, ez se rosszabb, mint a másik. Mind a kettőnek egy olyan hibája van, ami hiányzik belőlük, és ez az élet, mert ahogy szoktam mondani, életből lesz csak az élet. Szóval, hogyha ebben nincs élet, akkor nagyon kicsi az esélye, hogy megfelelő minőségű életet tudsz teremteni belőle. Persze lehet növényt termeszteni, és lehet sok mindent, de hogyha ezekbe tartod a növényeidet, kicsit távol lesz a természetes élet közösségtől, és nagyon sokszor, ha egy ilyen földben neveled a növényeidet, akkor amikor átülteted, kiülteted, akár az ágyásodba, a virágágyásba, emeltágyásba, magaságyásba, kinek milyen van, vagy simán csak a talaj felszínre, akkor sokkot kap a növény, mert nem találkozott a helyi életközösséggel. És ezért szoktam azt mondani, hogy sokkal jobbat teszel saját magadnak és a növényeidnek, ha otthon készítesz virágföldet. Amennyiben ilyen virágföldet vásárolsz, én javaslatom az lenne mindenki számára, hogy borítsd ki ezt a földet, vedd ki a zsákból, tedd a saját termő közegedre, ágyásra, stb. Hagyd ott egy hónapig. Az élet utat fog törni, és meg fogja találni ezekbe a földekbe is át fog költözni, mert ezek a földek nem rosszak, jók, csak hiányzik belőlük az élet, hisz az a nylon, az a eljárás, amivel ők készülnek, abba az az ideális, hogyha minél kevesebb csíra, minél kevesebb élet van, mert akkor nem fog megpenészesedni a zsákba, nem fog megrohadni a zsákba, és nem fog úgymond a palántáid mellett más növények kikelni virágföldből vagy palántaföldből. Viszont ha jót akarsz magadnak és a pénztárcádnak, akkor inkább csinálj otthon palántaföldet. A virágföldet is lehet otthon, csak az egy kicsit macerásabb. A palántaföld az viszont sokkal egyszerűbb. Mint látjátok, van egy ilyen dobozom, amiben, hogyha jól megnézitek, látjátok, hogy van benne perlit. Ez mit jelent? Azt, hogy már előre bekevertem? Nem. Ezt előre bekevertem, de tavaly, mert ezek olyan egynyári virágoknak a földjei. Persze ebbe is van agyag galacsin, de van benne valami levélmaradék, van benne perlit.
ez a föld kint volt egész télen, és most hoztam be nemrég az üvegházba, hogy egy kicsit átmelegítsem. Szóval ez kint volt, és ott egyszer már átrostáltam, és a nagy részét például a kavicsoknak, olyan maradványoknak már ki is tettem, ami már nem való ide. Szóval ettől kezdve ez is ilyen finom, porhanyos szerkezetű, mint a méregdrága föld, de hogy palántaföldnek jobb legyen, ezért én bele szoktam keverni homokot. Persze a homokban nincs tápanyag, ezért ez nem ideális mondjuk virágföldnek, de a palántáknak nincs is szüksége arra, hogy nagyon sok tápanyag legyen benne. Kell egy minimális tápanyag, hogy fejlődni tudjon, de ugyanakkor meg, hogyha van egy kis kihívás, amikor keresni kell a tápanyagot, akkor a növények ezt meg fogják hálálni méghozzá egy jó, erős gyökérzettel. Persze itt is vannak még benne kavicsok, amiket majd ki kell szedni, de látjátok, csináltam egy ilyen homokos földet. És itt akár meg is állhatnék, nem kellene sokkal tovább menni, mert már ez így kiváló palántaföld, és már ezzel spóroltam, mint mondtam, ez már használt kerti talaj, átrostálva természetesen, és utána beletettem homokot. 2 rész kerti talaj, 1 rész homok. De hogy még tökéletesebb legyen, én használok perlitet is, ez megint belemegy egy olyan fél doboznyi, és ezzel fogom a víz megtartását, a víz tartását biztosítani ennek a palántaföldnek. Simán csak összekeverem, és utána ezt fogom felhasználni, mint palántaföld. Nagyon-nagyon jó, nagyon-nagyon kellemes a tapintása, bár a perlitnek van egy ilyen kis szúrósága, de én azt mondom, hogy ez egy kiváló palántaföld, van benne tápanyag, mivel ezt tavaly egy nyári virágok használták ezt a földet, a tápanyag egy jelentős részét kivették, de még így is marad benne annyi, hogy a palántáknak megfelelő tápanyagot biztosítsanak, és támasztó közeget biztosítsanak, amiből fejlődni tudnak. A homokban ugyebár, mint mondtam, nincs tápanyag, az a víz elvezetés segíti, hogy meg a szerkezet lágyítását segíti, a perlit viszont a víz megtartását, hogy azért ne úgy essen át benne a víz, hanem tényleg a perlit egy kicsit magába szívja a vizet, és akkor az könnyebben megtartja nedvességét egy viszonylag kicsi sejtálca rész is. Természetesen ezt még ugyanúgy, mint mindent át kell rostálni, és ha átrostálod, én mindig cserepet használok rostálásra, ha átrostálod, akkor tökéletes palánta földed lesz, palánta neveléshez való földed lesz. Nézzétek meg, gyönyörű lágyszerkezetű, nincs benne egy csomó, egy rög se, így tökéletesen tudnak majd fejlődni a növények, tökéletes palántáid lesznek, és nem lesz vele probléma a későbbiekben. Mert amikor ezt kiülteted abba a kerti talajba, amiből ez a virág is, amiből ez a föld is keletkezett, akkor már ismerni fogja azt az életközösséget, azokat a mikroorganizmusokat. És igaz, hogy a növénynek van egy sok hatás, ami az átültetés, de míg ez mondjuk tart ennél a növénynél 1-2 napig, a virágföldbe, palántaföldbe, nem helyi földbe ültetett növényeknek a sok hatás az akár hetekig is elhúzódhat, amikor is legyengül a szervezete, és hogyha jön esetleg egy olyan időjárási körülmény, amire nincs rákészülve, hidegebb, vagy melegebb, vagy szárazabb, akkor tönkre is mehet a palántánk. Én mindenkinek csak azt javaslom, hogy csináljatok otthon palántaföldet, bármilyen földből, bármilyen agyagos földből, ha átrostálod, meg tudod csinálni, és utána, amikor kiülteted, sokkal gyorsabban gyökeret fog ereszteni az a növény, amit a saját földedbe teszel bele, és nem utolsó sorban elnézve a virágföld, palántaföld árakat, pénzt is takarítasz meg. Mindenkinek csak javaslom, hogy keverjetek otthon, jobban fogtok járni. Igaz, munkaigényes, de költséghatékony, és a növényeid is sokkal jobban fognak fejlődni, akár a kiültetés után. Mert, mint mondtam, ez palántaföld, későbbiekben ezt meg fogja hálálni a növény.
Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!